Első videó, amiben a Norbi meg fogja mutatni, hogy kell bunny hoppozni. Sziasztok! Nyáron van, kurva meleg, kijöttek a dörtök, amit felütünk a patkán, mert nem tudunk bunnyzni. Honnan láttátok? Karafutta a hátulját. Nem baj, ma pont ezért vagyunk itt. Igaz, egy kicsit kisebb kerékmérettel, de a technik, hogy azért jönnek itt a izék, és minden szakosztály megmutatja magát most. Egyszerűen erre is nevezetes alkalomra. Hát ez csodálatos, kérem. Na, szóval a bunny hop, ami nagyon fontos, hogy ne keverjük össze a sima hoppal, mert a sima hopp az ez, amikor a két kereket egyszer emeljük, megmutatom egyébként, ez a sima hopp. Na, ezt felejtsük el. Ezt nem fogod használni akár negyedívben való bedroppolásnál, ez nem kell. Ehelyett van a bunny hop, ami az, hogy először fölkapjuk az első kereket, utána a hátsót, és egyszerre lerakjuk. Nem kell megijedni, hogyha elsőre nem sikerül nagyra, vagy igazából elsőre nem sikerül. Már azért vagyunk itt, hogy ezt most megtanuljuk, vagy legalább megpróbáljam nektek elmagyarázni, hogy megértsétek. Gyakoroljátok ilyen kicsiben, külön-külön a két kereket, felemelitek először az a megyét, csak ilyeneket gyakoroltok, majd ha ez meg, gyakoroljátok a hátulját felemelni. Kicsiben azért nem kell orra tudni, lehet nagyobbat is, aki ügyesebb. De aztán lehet kisebben kettőt összerakni. Ezt majd a Norbi bemutatja, ő jobban nyomja. De? Nem baj, jobban is most. Lehet fel nagyobbat is. Még nagyobbat. És egészen addig a magasságig, amíg úgy gondoljátok, hogy még biztonságos és nem esnek el belőle. Este kell elénk valami után. Azzal a problémával szembesültök, hogy nem megy síkon a bunny hop, akkor tegyetek ki magatok elé egy kisebb akadályt, és nem kell, hogy hosszú legyen, lehet inkább magasabb, de higgyetek el, jobban fog menni utána. Mármint most magunkból indulunk ki, de akadálya jobban megy a bunny hop. A tudatosság elvét tartsátok be, tehát most az lesz az akadály, amit Norbert el fog most ugrani. És mondom, tehát akadállyal előttetek, jobban megy a bunny hop. És most Tamást láthatjuk, aki ugyanezt a magasságot ugorja. Teljesen easy, tökéletes. Kurva szél! Plusz most alatt a kb. Egy 20-30 cm, Norbert próbálja. Ilyennel tökéletesen lehet gyakorolni a bunny hoppot. Ugyanazt a magasságot ugorja, mint én az előbb. Hát hajrá! Ezeket a környezetből nem mi rongáltuk ki, ezek itt voltak, ott a kő fel van jöve, a padból meg letört a léc, nem mi törtük le, úgyhogy rongáláshoz semmi közünk, azokat mi itt találtuk, nem mi szedtük szét, úgyhogy ez fontos. Trükköt megpróbálok megmutatni bunny hopból. Ezt nemrég gyakoroltam, ez a bunny 180, hogyha megy a bunny hop, akkor nyugodtan lehet ezt is gyakorolni, megengedem. És hát remélem menni fog. Szóval ha megy a bunny hop, akkor erre is rápróbálhatok. Ment a 180, ment a bunny 180. Jó. Megjött a turulós kocsmáros, azt ma akartam menni inni, azt itt van, azt hogy szolgálják? Gyuri, mit csinálsz? Hogy nézek? Nappal hát, a kicsit be vagyunk égve. Ide intett nekem, hello, visszaintett el, látszik, hogy kocsmár iszok, mint a ködénkben. Majd a vagyonából holnap. Még Na szóval ment a bunny 180. Yeah! Erő, ez nincsen, azt hagyjuk. De viszont lesz még egy bónusz, ugye? A kónusz, de van kettő is. Na lesz még ott több. Hallod? Megette a fűt. Ez a színészkedés majd barátok közben tökéletes. Ja, persze. Kössé cipőt! Ez meg itt a Mátyás tér, nem? Úgy néz ki, nem az? Ne idegesít.
Ó, indulj el, teker. Jó. Logtype-ról, hello! El is fordul! Nyomok egy 250-et. Norbi meg egy 180. Tessék figyelni. Nem biztos. Vajna. Hát kurvára nem voltál benne. Nem volt megválni. Következő epizód, Norbert 180. Itt a bónusz! Szétvertem a lábamat. Bónusz. Ott a bónusz. Még egyet. Itt van 180, nyomjad. Hát fautban van. Amúgy 180. Nem, gyújtót láttam. Gyújtót látta? Nem, csikket. Csikket. De ez nem csik, Norbi. Hatalmas kaszkadőr mutatványokba. Ennyi. Újabb kaszkadőrünk van. Autó videó végére. Nyomassad! Ugord be! Kész. Még egyszer?